Mire jó a Shopify saját Flow alkalmazása? Itt ezt fogom bemutatni. Tehát, hogyha rákeresünk, akkor a Flow-t beírva meg is kapjuk a Flow alkalmazást. Én ezt már telepítettem, teljesen ingyenes, teljesen ingyen használható, és a saját munkánkat segíti. Vannak templétek, és saját magunk is létrehozhatunk ilyen flow-kat, workflow-kat, tehát amik mentesítenek minket a feladatok alól. És mire is gondolunk itt? Ez lehet olyan, amit az ügyfél számára küldünk, vagy az ügyfeleknek a tevékenységét nézzük, és lehet olyan, amit mi magunk a saját belső rendszerünkben szeretnénk megnézni. Például azt mondhatjuk, hogy bizonyos termékeknek egy külön taget szeretnénk hozzáadni, akkor ezt automatikusan beállíthatjuk, de akár ilyen lehet, hogy minden el nem küldött rendelésről, ami 2 napja nincs elküldve, küldjön nekünk egy e-mail értesítést, amiben láthatjuk ezeket, tehát át tudjuk nézni, hogy miért nem teljesültek ezek a rendelések. Ez például akkor is jó, hogyha valaki másnak kiszervezzük a szállítást, vagy egy fulfillment cég végzi, és automatikusan visszajön a shoppunkban, például akár a Webshipi, Boxy, bárkinek a visszaigazolása, hogy el lett küldve, és látjuk, hogy 2 napja nem mentek ki, pedig 1 napos, 24 órás idővel dolgoznak, akkor meg lehet nézni, meg lehet kapni azt a listát, hogy mivel van probléma, és meg lehet nézni, hogy ténylegesen mi okozza a problémát. Fel lehet tegelni a rendeléseket sales channelek alapján, tehát hogy Pinterestről jött, Google-ről jött, honnan érkezett, és ez alapján, amikor ugye kiexportáljuk a rendeléseket, akkor külön statisztikákat tudunk, külön összegeket, bármilyen kimutatást tudunk készíteni, igazából az alapján, hogy melyik csatornán mi történt. Rengeteg ilyen template van, amire én még felhívnám a figyelmet, az egyrészt, ami nagyon hasznos, hogy nagyon sokszor, hogyha out of stock egy termék, akkor kint marad a listázásban, és azt látja a vevő, hogy nem elérhető. Vagy például 0 forintos termékünk van, és csak teszttermék, vagy valaki valamit csinált az adminban, és kikerül a felületre. Ezeket be lehet állítani, hogy automatikusan eltűnjenek azok, például itt van, hogy merchandise-olja, ami alacsony stockon van, tehát azt kommunikálja, és mindazonáltal, hogyha pedig már nincsen, nulla darab van belőle, akkor hide-olja el a terméket. Tehát lehet, hogy csak ezt a flow-t akarjuk használni, akkor ezt a részét ki is törölhetjük. Nem muszáj ezeket a csatlakozásokat ugye megtartani. És egyébként létrehozhatunk saját magunk is ilyen elemeket. A másik, amit szeretnék megmutatni, az az Order Count Trier, az pedig azt jelenti, hogy tudjuk az ügyfeleinket azt szerint, hogy mennyit vásárolnak, különböző csoportokra osztani, és különböző diszkántokat kínálni a számukra. Tehát, hogyha valaki többet vásárol, mint 2 darab termék, akkor automatikusan eltávolítjuk tőle a bronz VIP teget, és megkapja a silvert, és hogyha többször vásárol, mint 4, azt mondjuk, hogy egy X időn belül, akkor átkerül a silverből a Gold VIP csoportba, és ehhez a Gold VIP-hoz, vagy a Silver VIP-hoz, ehhez a taghez mi hozzáadhatunk egy diszkántot, amikor a diszkántot létrehozzuk, kiválaszthatjuk, hogy minden user számára elérhető, vagy csak bizonyos felhasználók számára, és ott lehet ezt kiválasztani, hogyha ilyen taggel rendelkezik, akkor csak a számukra. De például van még egy olyan opció, amit érdemes kipróbálni, az például az, hogy küldjön nekünk e-mailt, hogyha igen, egyrészt küldhet heti e-mailt arról, hogyha a termékeknek alacsony a
raktárkészleten levősége, de küldhet nekünk akkor, hogyha teljesen out of stock egy termék, egy adott lokációban, mert ugye lehet nekünk több raktárunk is, és akkor belső e-mailt fog nekünk küldeni, információt arról, hogy mi van ezzel a termékkel, és vissza is lehet ugye állítani a terméknek a egyes adatait. Jó, tehát ezek a templétek, van belőle összesen 117 darab templét, amit már készre van gyártva és használhatunk, de hogyha mi valami teljesen új dolgot szeretnénk, tehát hogyha rákattintunk az installálásra, akkor tudunk egy templétet installálni, és akkor tudjuk, onnantól kezdve tudjuk elkezdeni szerkeszteni. És attól függ, hogy itt milyen adatok vannak, ugye, hogy mit csinálunk. Ez csak egy feltétel, hogy akkor triggerelődjön, hogyha a variánsnak a raktárkészlet mennyisége megváltozott. Ekkor leellenőrzi azt, hogy ez egyébként kevesebb, vagy nullával megegyezik a raktárkészlet mennyiség, és egyébként azzal az online location name-mel egyenlő, amit mi megadtunk már, ugye, amit itt tudunk megadni, hogy melyik lokációhoz, most ugye nekem itt a Developer Store-ban nincsen, melyik lokációhoz tartozzon. Tehát azt mondjuk, hogy ez mondjuk A raktárkészletünkben van, és nulla. Tehát van egy feltételrendszerünk, és van még egy feltételrendszerünk, hogy ez egyébként tényleg out of stock. Itt újabb kritériákat tudnánk hozzáadni egyébként, de hogyha megvan ez a feltétel és igaz, akkor ide megyünk tovább, hogyha hamis, akkor pedig ide jövünk tovább a másikra. Tehát, hogyha igaz, akkor küldjön nekünk egy e-mailt, és megadhatjuk ugye az e-mail címet, hogy hova menjen ez az e-mail, ki legyen az, aki megkapja, és azt mondjuk, hogy ez a tárgya, megadja a termék nevét, és megadja azt, hogy melyik termékről van szó, illetve megadja ugye a leírásban utána újra a title, de ezt át is lehet írni egyébként bármi másra, amire szeretnénk. Hogyha elment ez az e-mail, akkor mi történjen? Tegye át, hogy ténylegesen igaz, hogy ez a product variant, ez out of stock opcióban van, és ez legyen igaz, tehát ezt jelenítse meg. Hogyha maga a feltételünk nem igaz, akkor ellenőrizze le, hogy most már újra elérhető, tehát ez amikor visszateszünk egy terméket a árukészletre, akkor azt mondjuk, hogy elérhető belőle több mint egy darab, és ellenőrizzük, hogy korábban viszont ténylegesen out of stock volt, ez igaz volt rá, akkor küldjön nekünk egy újabb e-mailt, hogy visszakerült raktárkészletre. Tehát újra elérhető. Tehát például akik velünk dolgoznak, azok elvégezték ezt a feladatot. Hogyha szeretnénk teljesen új flow-t létrehozni, akkor ezt megtehetjük azzal, hogy saját magunk hozunk létre egy teljes folyamatot. Nem kell templétet választani, hanem egy triggert kell választani, ami alapján elindul az egész folyamat. És azt mondhatjuk, hogy ehhez ki kell válasszunk egy alkalmazás, hogy itt 63 dolog érhető el ugye a Shopify által, de a Flow maga is tud 2 olyan triggert, egy időzítést, és hogyha a workflow-ban valahol error keletkezik, ugye arra is lehet egy e-mail beállítást csinálni. Itt még megmutatom azt, hogyha kivesszük ezt, hogy ne csak az installált alkalmazásokat mutatja, mert most ugye egy Developer Store-ban vagyunk, hanem az összes létező alkalmazást, ami rendelkezik, vagy kompatibilis a Flow-val, akkor láthatjuk azt, hogy ugye a más alkalmazások közül mi az, amit még esetleg használhatunk. De hogyha már nekünk van 10 alkalmazásunk, és látjuk őket, amikor ez be van csekkolva, akkor azokat ugye már azok installált alkalmazások, azokat tudjuk használni. Na most megpróbálunk létrehozni egy olyan flow-t, hogy ha van egy rendelés,
Tehát amikor létrejön egy rendelés, ez a triggerünk, akkor mi történjen? Először is legyen egy kondíciónk, nézzük meg, és akkor itt kiválaszthatjuk ugye már a feltételünk alapján, hogy tehát azt mondjuk, hogy a rendelésünknek a termékeire igaz az, line items, hogy az aktuális mennyisége az nagyobb, mint 0, vagy mint 1. Vagyis nem, mert a nullát azt már nézzük template-ből, nézzük meg azt, hogy alacsonyabb, mint 5 darab. És azt mondjuk, hogy ezt az összes termékre, tehát hogy ha csak egy is a termékek közül olyan a rendelésben, amelyiknek a mennyisége már 5 darab alatt van, akkor, és már itt létre van hozva a kondíció, akkor küldjünk egy notifikációt magunknak, és legyen az, hogy az a tárgya, hogy a termék, ugye, amiről szó van, itt van. Küldje el nekünk, adja oda még vagyis hát ezt be is lehet írni, hogy azt mondjuk, hogy alacsony termék rendelve, alacsony termékszám rendelve, ellenőrizd, van-e még belőle, mert meg lehet, hogy van egy kis eltérés a tényleges raktárkészlet és ami elérhető mennyiség között, és emiatt érdemes ellenőriznünk ezt ezt a terméket. És azt mondjuk, hogy itt vannak line item, a neve. Jó, és akkor az összes terméknek a nevét kiírja. És akkor így kapunk is egy ilyen e-mailt. Egyébként, hogyha pedig több van belőle, akkor nem kell, hogy csináljon semmit. De beállítjuk azt, hogyha 5 és 25 között van, akkor mi történjen. Jó? Tehát ilyen az, amikor mi magunk hozunk létre egy flow-t. Ezeket a kapcsolatokat is lehet külön törölni, és azt mondhatom, hogy innen kötöm össze, 2 kattintással. Jaj, így. És lehet egyébként ugye ezeket is törölni. A kezdeti jelsőt pedig lehet a triggert változtatni, ezt nem feltétlenül kell törölni. Jó, tehát ez így működik. És hogyha végeztünk, és azt szeretnénk, hogy működjön, akkor már csak azt kell mondani, hogy turn on the workflow, és onnantól kezdve ez élni fog. És akkor lehet tesztelni, hogy leadunk egy rendelést, mondjuk tényleg arra a termékre, amiből kevés van, és megkapjuk-e róla az e-mailt,